Sziasztok, Juhász vagyok, és ebben a videóban egy átverést fogok bemutatni, amiben ezt fogjátok látni. Például ugye egy barátotoknak, ugye nem volt esetleg iskolába vagy valami, és gépen elkéri a házit. Na, nézzétek meg. Vírus lett a gépet, jaj! Ne, iratkozz fel a csatornámra, igen. És itt a YouTube csatorna, látjátok? Igazából bármit meg tudtok ezzel csinálni. Hogy is készül ez? Ezt most odébb rakjuk. Így. Jegy. Nem hegy, hanem jegy. Nyitunk egy jegyzettömböt. Ez mindenképp egy jegyzettömböt. És amint a link ott lent a leírásban, ezt bemásoljátok. Itt le van írva, hogy egy példaként, ez az alsó felirat, amit mindjárt bemutatom, látjátok, itt ezt vírus lett a géped, ezt látjátok itt, mondjuk asd, és a felső felirat, az ez, amit így kér, ugye. Mondjuk írjuk azt, hogy lepedő. Most csak így randomizáltam. És ezt utána csak sorba le kell írogatni, mindegyik helyére kell írni valamit. És itt tökre meg lehet viccelni akárkit. Na most pont valamit elrontottam. Mindegy. Ezt egyszerűen ki lehet csak törölni, úgyhogy mindegy. Ja igen, mert mögé másoltam. És akkor így igazából a végtelenség lehet írni. Így, és bármennyit lehet írni. Az a lényeg, hogy ez, ami a leírásban is ott lesz, meglegyen. És utána rámentek, hogy mentés másként. Én most az asztalra fogom, hogy lássátok. És ide beírjátok, hogy akármit, amin a neve, mint például ott, hogy házi, mondjuk ez most példa. Pont VBS. De ezt mind kicsivel, csak azért értem, hogy lássátok, VBS. Így kell elmenni mindenképp. Mentés. És most most ezt ide behúzzuk. Így. Magamnak. És látjátok, lepedő, asd, ugye emlékeztek. És akármire rámegy, hogyha az X-re megy rá, akkor is ugyanúgy tovább fog dobni, ezt be is mutatom, X-re megyek, ugyanúgy tovább viszi. Szóval, remélem meg tudjátok viccelni a barátaitokat, és remélem tudtam kicsit segíteni. Sziasztok!